Hello, szia mindenki, az én nevem Andi, és a mai videóban itt lesz velem Rücsi. Sziasztok! Ebben a videóban meg fogjuk csinálni a világ első számú reggeliét, ami nem csak egészséges, de nagyon egyszerű az elkészítése. Tartsatok velünk! Először is veszünk egy turmixépet, amiben belerakjuk a csokissékünket. Szóval itt van a csokissékünk, amiből rakunk 2 darabot. És erre öntünk egy kis tejet. Én most rizstejet fogok használni, mert az egészségesebb. Amúgy akár vízzel is megcsinálhatjátok, és úgy még egészségesebb. És akkor most kiöntjük, ez lesz az alsó szint. És akkor erre a csokissékre, amit ugye megturmixoltunk, vagy összeturmixoltunk, kinek meg tetszik, erre rakunk egy kis banánt, de lehet málnát, áfonyát, epret, akármit, attól ki mit szeret. Meg vagyunk a banán szinttel is. Akkor a következő lesz az epres, ugye szín skála szerint. Itt van. És ebből is ugyanúgy rakunk 2-vel. Ha meg vagyunk ezzel is, visszarakjuk a helyre. Jöhet rá a kevéske kókuszos rizstej. És akkor most pedig ízesíteni fogok a kedvenc gyümölcsömmel, a málnával. És akkor eddig igazából így állunk, de még jön rá még egy szint. Akkor is elérkeztünk az utolsó szinthez, ami lesz a vanília. Ezt megmutatom, hogy ilyen eddig. Málna van a tetején. Akkor vanília. Vanília ízesik. Elkészült a vaníliás shake, úgyhogy kiöntjük a málna felé. Az utolsó szint pedig az eper lesz, amit még felvágunk 4-be, és ráhelyezzük vanília részre. És már el is készült a világ legegészségesebb és legtáplálóbb reggelie, amit mi csoki, eper, vanília ízben készítettünk el. De összesen 9 ízben találjátok meg ezeket a sékeket, illetve pudingokat, kinek hogy tetszik. Hogyha bármi kérdésetek van, akkor keressétek minket bátran Facebookon vagy Instagramon, amit megtalálhattok itt. Úgyhogy egészségetekre! Egészség!